januárról beszélünk, decemberről. Együtt kezdtünk el néhány borozás, meg kávézás mellett eldönteni és elkezdeni. A másik pedig, ez egy nagyon kreatív dolog, amit én a két kis saját kezembe, ez a Handgemacht, vagy a handmade történet. Mindig, amikor valakinek a családban születésnapja, karácsony van, én mindig a saját két kezemmel csinálok dolgokat. Rajzolok, festek, de ezeket mindig tovább vittem, és így zakatol az anyám, folyamatosan kitalálok valamit. És az egyik például egy olyan fa óra, amin a te saját fényképed van rajta. Tehát én csináltam egy olyan órát az én páromnak, amikor az ő gyerekkori képe, meg az én gyerekemnek az ugyanabban a korban készült képe van rajta, és úgy néznek ki egymás mellett, mint két tojás. Tehát az apja, meg a fia. És én azt szépen ugye a grafikai tudásomat elővettem, és csináltam egy tök jó fotót, összeretúsáltam, megcsináltam, vettem a faóralapot, azt kifestettem, felragasztottam, és én szerintem az egy annyira bensőséges és gyönyörű ajándék lett, hogy hát mindenki, akinek mutattam, amikor mutattam a páromnak, hát elsírta magát. Ez nem egy nagy dolog. De mindig ez bennem van, hogy valahol el kell kezdeni, és hogy ezt egy picit promotálni, meg ezt egy kicsit elkezdeni hirdetni, és akkor utána tovább gondoltam, és még jött 5 ilyen termék. Például, most csak mondok, amit hűtőmágás, ami nagyon elcsípeni dolog, de én ismerek olyan anyagokat, mert rengeteg nyomdával is van kapcsolatom, akik nekem egy újdonságot mondanak. Tehát van olyan mágnes, például, hogy meg tudsz nyomtatni, amit körbe lehet vágni. És például az anyukámnak csináltam egy olyan képet az legelső unokáról, hogy nem az én gyerekem, hogy ekkora, körbe van vágva, és olyan, mint hogy a gyerek kinézne a hűtőből. És ugye van hozzá grafikai tudásom, vannak termékismereteim, van hozzá ötletem, meg kreativitásom, és odaadtam neki ezt így, hogy anya, akkor ez a karácsony ajándékod, és hát zokogott a vállamon, hogy ő még ilyen csodálatosan gyönyörűszik. Pedig nem egy olyan nagyon bonyolult dolog nekem, másnak viszont, és akkor még kitaláltam 3-4 ilyen dolgot, amivel el lehet indulni, csak hát ott rakedtenek, és ez a vicc az egészben, hogy ezzel nem találok magamnak nevet. És most nem hazudok nektek, évek óta keresek nevet, hogy mit találjak, tehát hogy mi legyen ennek az egész tevékenységnek. És valahogy ez így beleívódott az agyamba, hogy addig, amíg nekem nincs nevem, addig nem tudok elindulni. Mit szólnál ahhoz, hogy amíg eszedbe jut, még, ezt elkezdem így leírni? És mindig érzem, hogy most ez egy tök jó, ezt leírom, és nem írom le, és egy óra múlva elfelejtem. Akkor ez a megoldás. Írd le. De most már nem is töprengek rajta, hogy azóta annyi minden történt, meg hát máshol tegetem. De szeretnéd még ezt? Hogyne, hát azért vagyok ki, mert nekem ez a fő célom, hogy most a magánéletemben mi van, az egy dolog. Persze azt is meg kell oldani, és ezek is nagy kihívások, és feladat és cél. De hát tulajdonképpen én is pont arról beszélek, amiről az Edith, hogy egyszerűen kell nekem a szabadság, kell nekem a kötetlenség. Én már nem akarok multinál dolgozni, én már nem akarom másnak a bocsánat, hogy ezt gondolod, a fenekét nyalni, hogy behúdulni és bólogatni, mint egy bólogató János. Én azt szeretném, hogyha, és emellett persze van még más, tehát hogy ezt tovább lehetne vinni, ugyanúgy cikkeket lehetne írni kreativitásról, interjúkat lehetne készíteni. Igazából ebből már, ezzel már Dunát lehet rekeszteni, nem hiszem, hogy ez ilyen nagyon nagy újdonság lenne. Igazából ami újdonság az annyi, hogy tényleg ilyen nagyon-nagyon személyes és nagyon-nagyon szívbe szóló ajándékokat csinálni kézzel. Én figyelj, én azt gondolom, hogy az, hogy te most azt mondod, ahogy beszélsz róla, az is egy különlegesség. Tehát ha ezt leírnád, az is egy különleges lenne. Tehát lehet, hogy erről rengeteg megjelent, de hogy most te beszélsz róla, az egész más, mint ami megjelent. Tehát érdemes lenne ezt leírni. Én erre biztatlak. Mert nagyon sok barátomnak készítettem ilyen ajándékot, tehát hogy akik ismernek engem, azok jönnek, hogy a nincs valami ötleted, nem tudnál valamit kitalálni, és persze hát valamit mindig kitalálok, tehát hogy én mindig kitalálok valamit.
Tehát olyan karácsony még nem volt, hogy én üres kézzel állítottam volna be a szüleimhez, és az unokáikról ők ne kaptak volna valamit. Tehát, hogyha a gyerekeim saját maguk csinálták, mert mit tudom én, a pohárral égették azt a ravanyzót, amit a legjobban szeretnék, akkor én kiégettem, és odaadtam nekik az anyagokat, hogy figyelj, ez van, így kell csinálni, csinálj meg együtt, segít meg. És akkor mit tudom, hogy feltölti kávéval a poharát, úgy látszódik az, hogy ő mit rajzol. Tehát ugye nem látszódik, de utána meg látszódik. Ezek fantasztikus dolgok. Ezek fantasztikus. Igen, csak nem vagyok biztos benne, hogy tényleg, hogy ez nekem fantasztikus, de azt nem tudom, hogy másnak is azért. Tehát az anyukám sem. Na, akkor neki is fantasztikus. Tehát, hogy neki igen, fantasztikus. Hát akkor mindenkinek fantasztikus. És mi tudod, így várják, hogy na, idén mit hoz? Mit fog csinálni? Tehát, hogy meg is van az elvárás hozzá, és hát pont ezért folyamatosan gondolkodom, meg nézelődöm, meg... Például van egy olyan tök jó fotóból, hogy egy képkeret, és a fotóból van kivágva az, hogy mit tudom, család, vagy szeretet, vagy édesanyám, olyan gicses, de hogyha látnád azt a letisztult, egy ilyen teljesen fekete-fehér fotóból kirakott képet, akkor azt mondanád, hogy ez mondjuk az én minimál stílus szerető énem, ezt én simán kitenném a falra, és hogy ki is teszem, neki én is van. Vagy odaadom az anyukámnak szívesen, vagy az anyósomnak, vagy a férjemnek, vagy nem tudom. És akkor ebből összegyűjtöttem egy párat, amivel így azt mondom, hogy el lehetne indulni, és kell valami nekem, én azért vagyok itt, hogy valaki rúgjon már fenébe, és azt mondja, hogy akkor indulj már, csinálj már. Mert ez nem kér lenni, nem nagy pénzbefektetés, ehhez csak én kellek, meg az az erő, ami esetleg bennem van, hogy utána járjak dolgoknak. Javasoltak két dolgot. Az egyik például, hogy ahogy ezt az egészet így kitaláltad, hogy felépítenéd, hogy van egy Facebookon egy nő, a Veszprém mellett lakik valahol, vagy ott tudom, az a neve, hogy Évi műhelyen, nem tudom, hogy ismeritek-e. Lényeg az, hogy ő nagyon olyan, hogy csipkér, meg ezek a régi fehér, ez a Provence stílus, hogy minden fehér, ilyen koptatolt, stb. Panellakásban lakik, két pici gyereke van, az egyik kis csoportos, a másik meg egy-két év, tényleg két pici gyerek, és mellettük folyamatosan elkezdte csinálni, hogy és valaki ilyen kis csipkeszíveket, amit ő is szeret, párnákat, ilyesmi, és megosztotta a Facebook oldalán. És akkor általában ő tett fel például ilyen leírás, hogy hogyan kell megcsinálni. Aki kreatív és meg tudja érteni, úgy is megcsinálja. Tehát aki nem tudja, és tetszik, az nem ugye rendelt. De hogy akkor annyira felépítette magát, mint brand is, hogy így most már nem tudom, 10-valahány ezer követője van, most már egy magazinban van neki, labrendezési magazinban van neki saját rovata, és az egész lakás gyönyörűen meg van csinálva, de ilyen lomizásból összeszedett dolgokat átalakít, ezek is ugye belepasztol az ő rendszerűbe. És ugye felépítette teljesen nulláról, hogy otthon úgymond gyesen lévő anyukaként azt, amit szeret csinálni, és ő is ez ugye neked is egyfajta ajándékot, vagy másra, hogy párnát vagy ajándékokat készít, ő teljesen szeret meg tudná csinálni azt, hogy meg azt hozzá személyes infót, hogy csökkentett személyes dolgokat is, és hogy ettől az egész úgy beleszívja az embereket. És annyira jól csinálja, annyira szépen, hogy tényleg szép minőségi fotókat készít a termékekről, és hogy fel van építve, és most már van saját kis stúdiója. Na, én is ezt tervezem, hogy elkezdem is csinálni a saját munkám mellett, és akkor így egyre több megrendelésem lesz. Én például imádok fotózni, és akkor ezt össze lehetne kombinálni egy fotózással, hogy figyelj, ráteszem neked, csinálok belőle neked egy tök jó hűtőmágnást, amitől tényleg mindenki elájul, de tényleg csináld meg nálam a fotót, és akkor valamilyen stúdiót kialakítani, nyilván ez majd nem most, hanem egy-két év múlva, és akkor addigra meg tudom fotózni, mert azt is imádom, tehát egy héten voltam egy termékfotózáson, a saját cégemnek a termékeit kellett lefotózni, és imádtam. Tehát, hogy olyan ötleteket találtam ki, hogy így ránéztem volna, hogy csináljuk már azt, és nézzük meg már azt, és tehát én érzem magamban azt, olyan mélyről jön, hogy ez jó. És akkor megcsinálni azt, hogy van egy kis, mindig arról álmodtam, hogy van egy ilyen kis pici műhelyem, ahol én ott kézzel csinálom, és nem tudom mi, és akkor mellette van egy fotostúdió, ahova viszont jöjjenek, és ha akarják, akkor csinálok ehhez több profi képeket. Ez nagyon jó ötlet, és mondtál, hogy otthon megosztja és leírja. Igen, ez jó, igen. Ami jó, nagyon tetszik, az Ági
is csinál, meg az edét is, látod, hogy így mutatnak így, hogy máshogy csinálja, és ez nagyon jó ötlet. Ez tetszik. Igen, nagyon elfárasztó. Iszonyatosan, tehát ez a keresgélés, és minden módon felmenni, és megmenni. Én nem keresgélek. Csak jön. Hanem, hogy én te kezdem megkezdeni, és néztem. És akkor csak be van, és hogy jön, és egyszerűen annyiszor láttam, hogy egyszerűen nem, így, tehát hogy így, ezeket én nem keresem ki, mondtam. Hanem így jönnek, és hogy ők igazából úgymond követem, hogy be vannak. A másik pedig szerettem, hogy még egyet, így ezt meg néhány napig gondoltam, hogy ugye mondtad, hogy grafikus vagy, és nem tudtam, hogy még grafikus vonalon szeretnél például. Mondjuk. Tehát, hogy minden, tehát, hogy, Igen. hogy nekem a szabadság, tehát ilyen iszonytató betűkkel, hogy ne kelljen mindenféle konzekvenciáknak megfelelnem, és tehát, hogy én ebből, ehhez én már öreg vagyok. Tehát, és mindig, ehhez én már öreg vagyok, hogy engem mások rátasson, hogy bósz legyek egy cégnél, tehát, hogy ezt már nem. Tehát, hogy nekem ez az irány. Meg például Instagramon szoktam látni olyanokat, hogy például vannak grafikusok általánosnak, vagy fotós, vagy valamilyen designer, hogy kiszabnak maguknak egy évet, hogy akkor egy ilyen minden nap egy úgymond kihívás. És van egy olyan, ezt most tudom, dél-afrikai ember, nem tudom, hogy nő vagy férfi, hogy egy ilyen, hát mint a körülbelül akkora rajzokat, de ilyen tökéletes minőségben, ceruzával megrajzol, nagyon szép színes dolgozott. És ugye egy kis picik az, és minden nap megos. Ugye Instagram, ugye kb. Ekkorában jön, hogy azt felnagyítja ugye a fotó, és annyira olyan kis szépek, és tényleg kis helyesek, és mindent megosztogat, akkor többen ugye követték, ajánlották egymásnak, és akkor most már például ezeket egyrészt meg lehet venni az eredeti miniat, az eredeti képet, plusz az egész éves az egész éves csomagoló papírként például megcsináltam. Ja, a csomagoló papír, az is tök jó. És hogy te is úgy kitálnál magadnak valamit, amit így, hogy minden nap csinálnál valamit. Nem találsz ki nekem valamit? Küldök át mindent. Nem nyelvezik. És akkor kitálnál magadnak, hogy elkezdj mindent, amit szeretnél, vagy láttam olyat egyik nap, ami szerintem szinte röhelyes. Egy francia, talán egy Párizsban élő ember, pici notesza van, és ilyen kis ápom rajz figurája van. Nem, hanem hogy így rajzol egy ilyen, ezt a kis, hát nem tudom minek pálcika emberszerűség, igen. És hogy mindennapi szituációkban itt rajzol valamit, például, hogyha itt van ez a kanál, és ide rakja, mint hogy ezen ülne, és ide rakja hozzá a kis noteszt, úgy rajzol le, gondolod, lefényképezi fel az Instagramra. És minden nap, hogyha az mindennapi életét éli, és ilyen kis hülyeségeket csinál, és ezen tök sok ember elkezdte ugyan követni, és akkor elkezdték grafikusként, és nyilván feltétlenül sajátod erre a másik munkáit is, hogy ezzel behívja az embereket, és akkor úgy a többi munkájára is ezzel felhívja a figyelmet. Ez jó. És akkor ilyen mindenkinek van egy valami kis picca, amit így minden nap, vagy így rendszeresen csinálva. Tehát, hogy valami személyeset kitalálni. Igen, ami a tiéd, és egy vezérfonalként így felfűzve, hogy lenne egy motívum, ami mindig mondjuk visszatér, vagy van egy másik nő, például ilyen lapos köveket. Ezeket átküldöd nekem? Ilyen lapos köveket, ilyen pötty módszerrel mandalákat fest, de valami gyönyörűen, nagyon szépeket. És egyrészt a köveket, tehát hogy nem tud annyit feltenni, hogy legyen Etsy shopja, nem tud annyit feltenni, amennyit ne vinnének el, csinál ilyen rendes képeket is, meg notesz, meg mindenfélét. És ő kezdte most, hogy van egy ilyen mandalás követ, utazgat, és akkor mindenhol úgy fényképezi az Eiffel-tornyot, hogy ott van a kő is például előtte. Ez a saját motívum. Ez már úgy fogjuk csinálni, hogy a Barna csinál valamit, és te utazol. Jó. Hogy hívják ezt az ógyutató filmet? Amikor már volt szó róla a kerti törpe, hogy minden... Vannak, igen, van. Utazó. Az amelyik csodálatos életet, tudom, nem láttátok? Nem. Hát ugye az apukája nagyon szomorú, mert... Láttátok az Amáli család is? Tudom, neki És akkor a kerti törp, és a lánya fel akarta vidítani az apukáját, és ellopta a kertjéből a törpét, a kerti törpét, és megkért különböző ismerősöket, jól mondom, hogy a kerti törpét a világ különböző országból fényképezze le és küldje le. És az apja csak egy levelet kapott, mert ugye ez tipikus volt ez a projekt, csak azt látja, hogy a kerti törpe most minden Kijevből írt. És akkor jött egy levél, egy fotóval, hogy a kerti törpe Rómában nézelődik. Akkor eltelt 3 hét, és akkor mindig kapott egy ilyen fotón. Igen, csak egy dologra szeretném csak a figyelmeteket folyni, hogy ezt a dolgot ezt többen csinálják, mert ugye erre ez a planking, meg egy csomó ilyen mém van végül is, amit sokan csinálják, de csak azt akarom mondani, hogy
hogy lehet ezt nagyon vénális csinálni. Ezért ezt is valamilyen értelemben meg kell kreálni, hogy jó pofa legyen, mert például, most ez egy ellenpélda, a bibések közül az van, hogy az én sogornom az a művész, a másik lány az meg inkább a menedzser része a dolognak, és akkor az Orsi szokott sajnos posztolni a Facebookon, és körülbelül ennyi a kapasztól. Ma is veszünk a bampon, gyertek! És akkor oda le van fotózva. Nem külön Facebookos ékszer, aki ezt tanultam éveken keresztül. És hogy van egy ilyen meghirdető náluk is, hogy az ő ékszereikben, hogyha valaki elutazott valahová, és mondjuk Rómába, Párizsba, tök mindegy, hol van, hogy küldjön magára egy fotót, és akkor ugye azon, hogy a bibe ékszer már hova eljutott. Tehát ez is valami hihetetlen, tehát hogy hiába van meg, és tényleg Perúból és mindenhonnan küldenek nekik fotókat, tehát az egész ilyen szánalmas, tehát azt mondom, hogy jaj, hagyjatok már ezzel a hülyeségeket. Én azt gondolom, hogy ez ebben benne van egy ilyen tehetség, amikor ő meglátja, hogy mi kell, mert én mondjuk magamon tudom, hogy mikor én elkezdtem írni,